Hoppá! Valamit elindítottam. Nem tudom mi volt ez, de valamit elindítottam. Hey, jó Isaac! Jó látni. Let's go. Rájut. Igen, valószínűleg büdös. Mission cleared. Ez egy misszió volt. Nem lehet őket megölni, csak EX move-okkal hatástalanítani. Ó, és akkor ezekért kapunk... Most kills will be available, EX routes will always be full. Aha. Ezek ilyen... Csak ezekért kapunk különböző rewardokat. De ez most minket annyira nem érdekel, folytatjuk a sztorinkat. És ugye keressük Sawa Sensei-t. Ott tartottunk. Ugye mert elmondták nekünk a rossz fiúk, hogy Sawa Sensei tudja a legtöbbet a megtalált halottról. Akiről ugye még nem árultuk el, hogy halott. És köszöntök minden kedves nézőt, akik most csatlakoztak be. Cukrok vagytok. Igen, itt hagytuk abba. Cigi csik. Azt hiszem a negyediken van a tanári. Ugye a másodikon? De akkor miért egy lifttel? Ez a fejen lefelem appozás. Megnézzük olyan a fotót. Hi there. Has Sawa Sensei gone home?
Actually, she's in a meeting with the chairman. So then she's at his office? Yes, but I think they may have some visitors. Gotcha. Thanks. Nem volt velünk őszinte az előbb, vajon Sava Sensei, ugye? What the? Ott van egy fotó. Minket az érdekel, hogy ki van a kép mögé. Az kicsoda. Ez nem Hiro Mikoshiba. Ez Eharának lenne a fia? Na, 500 ilyen, 200 SP, legalább tudom most már mennyi SP-t kapok. Az nekem fontos. Na igen, itt a rendőröket nem ismerjük. Yagami-san. Those men are with the Kanagawa police. They said they're here to make inquiries about Mikoshiba-kun's disappearance. And they asked to see Sawa-sensei too? Yes. But I have to ask, can you tell me what's really going on? You were asking questions about Mikoshiba-kun as well. De rossz I should arcú leave it vagy. to the police to fill you in on that. I mean, their sources are probably more recent than mine. They should have the latest details. Mikoshiba-kun is no longer with us, is he? Így van. And it's just as I feared. Ettől félt. Hát igen. De nem tetszik ennek a palinak a nézése. Mutka is rendőr volt a köcsög, csak nem klisések, azt megismétlik kétszer, hogy a rendőr legyen a paraszt. Ennyi volt! Mutka csak ennyit kellett, hogy tovább menjek, de rossz vagyok. Ennyi. 2 months ago, a young man named Hiro Mikoshiba went missing during his stint as a student teacher. Mikoshiba quickly becomes the center of attention when his rotting corpse is discovered. Igen, megtaláltak a rothadó Yagami ujját. scours the school for any clues left behind. Rumor has it, Mikoshiba drove a classmate to suicide in his student days. A rumor that the school faculty is seemingly unable to deny. Igen, nem biztos, hogy tudják ezt tagadni, ezt a dolgot. Act 3. Two sides of the same coin. Az érme két oldala. No lám csak. Jó hosszú ideig tartok.
Yagami-san, why are you still here? Because I care. Now, if you're open to the idea, you think we could walk and talk? Why? So you can grill me with more questions? You realize the police just finished doing that, yes? I figured they'd come knocking sooner or later. Then you knew Mikoshiba-kun was murdered, didn't you? Persze, hogy And tudtam. that's why you've been snooping around our school. Szem. You're not wrong, but can we please take this elsewhere? Ne legyél már ennyire unkorporatív! If you knew Mikoshiba was murdered, why didn't you tell me up front? Because that information's not public. Didn't the police ask you to keep quiet about it? Well, yes, but even so, What sort of questions were they asking you anyway? I thought I was supposed to keep quiet. Cute. Now I'm going to ask you one last time. Please, stay off our campus. You don't belong here. I mean, what if you end up injuring a student? It would be a nightmare for all of us. Nobody's getting injured. All that's water under the bridge now. Is that so? Yeah, and I should probably mention, I'm the new advisor of the Mystery Research Club. I have the chairman's approval and everything. So, it looks like I have a place here after all. What? Since when? I think we're getting sidetracked here. Did the police ever mention a suspect? No. All they told me was what happened to Mikoshiba-kun. That he's no longer a missing person. That he's dead. And was dumped in a derelict building. My condolences. That was all we found out. The police were the ones asking the questions, not us. They hardly gave us room to breathe. Yeah, sounds like an interrogation, all right. Is there anything else? Actually, there is. I'd like to know your thoughts on Mikoshiba-kun's killer. What? For example, take Akihiro Ehara, a man who took this school to court over his son's suicide. Igen. Mikoshiba came up even then, as a culprit bearing some responsibility for that. Ehara-san? But he got arrested for that groping incident at the train station. Igen. So the police really are keeping their lips sealed. Must you always be so cryptic? It's possible Ehara-san had a hand in Mikoshiba's murder. What? Despite being incarcerated for 2 months, he knew exactly where the corpse would be. He revealed it upon being sentenced. Igen, felfedte, This hogy was hol van a before the hulla. Kanagawa police had even ID'd the body. Then... was it really Ehara-san? A court would say being in jail is about as solid an alibi as you can get. But he could be connected somehow. Valahogy kapcsolódnia How kell do ehhez you az know all ügyhöz. this, Yagami-san? I'd tell you, but I showed you one of my cards, so now it's your turn. Huh? I've heard you weren't as big a fan of Mikoshiba as you led me to believe. That true? This again. You knew he was a bully all along, but yesterday you told me he wasn't the type. I just want to get the story straight here. Did you have a sudden change of heart, or were you lying to me for some reason? It's not that simple. Oh, one more thing I learned today. It was Mikoshiba who turned the basketball club against Koda-san. Pretty sadistic for a would-be teacher, don't you think? That's enough. Then it's not a stretch to say he probably was a major factor in the death of Ehara's son 4 years ago? And I think it's also safe to assume you know more than you're letting on, right? This Igen, is nem murder mondja. we're talking about here. Lies aren't doing anyone any favors. Igen, a hazugság nem segítenek nekünk. His name was Toshiro. Sorry? Sorry. Everyone keeps saying Ehara's son. Like he's just another statistic. He had a name, for heaven's sake. Toshiro. Right. Toshiro Ehara. I'm sorry. Now, if you'll excuse me, I have papers to grade. Na, azt elmegy osztályozni. Közt a nagy semmi. Sensei, please. 9 o'clock tonight. I'll be at Plage on Izazaki Road. We'll finally have a real talk? Na végre. Something like that. Vagy inkább mutat valamit. Tudja, hogy nem véletlenül ő választja a helyszínt.
Meglepődnék, ha ez ok nélkül történne. Hoppá. De most ki tudunk menni. De lassan ránk sötétedik. Valamire kíváncsi vagyok, mielőtt megyünk. De azért mindenkitől így kell, harapófogóval kell kihúzni egy választ. Yagami-san. Itt nincs semmi dolgunk. Azt hittem, hogy van, de nincs. Még megnézem a másik végletet, hogy a táncos csoport, de szerintem az is csak tanítási időben van. Na? Most semmi misszió? Akkor... Itt most valahogy amúgy nem enged olyan szabadon a játék, mint a másik részben. Most látjátok, nem tudok egyből ugyanolyan mellékküldit csinálni. Excuse. Még milyen jó is lenne, ha hagyná. De hát mindent nem... Opá. Mi volt az a jel? Nem, ez csak a Mystery Clubot jelöli. Aminek az adminisztrátora életünk. Vagy mi nem ért véget a misszió, ugye? Milyen könnyen ki be lehet sétálni egy főiskolára, nem? Vagy egy középiskolára, bocsánat. Most, hogy a kérdés lesz, hogy most az áldozatunk egyáltalán érdemes a sajnálatra, mert ha tényleg bulli és miatta halt meg egy srác, nem tudom. Ez ilyenkor több lábon ezek. Kaito-san. So I just left the school and tonight I'm... Wait, where are you? Third stop of our bar crawl, that's where. I thought work was done for the night. Licking the wounds of rejection, huh? Is the 99 gang with you? Just Sugiura. 99 Had to gang. get back to the office to take care of some kind of system trouble. A computer crash or something? Don't know. Something about a Buzzy searcher going haywire. I've pretty much tuned it out, man. Anyway, you gonna come take his place? Nah, I gotta stay sober. I'm meeting Sawa-sensei in a bit. You what? God damn it, man, you are killing me today. Megölsz ma, szegény. Would you simmer down? This is work, not whatever it is you're doing. Oh, then I ought to come be your backup. Where we headed? Come on, you think I need a drunk co-pilot? Knock one back for me, though. Hey, I better not find out you two got it on. Don't do this to me, Doc. Kaito, ez egy kár volt elmondani neki, bazzeg. Hülye vagy, Yagami, bazzeg. Ezért elpofázott szerencsétlen Kaitónak ezt a dolgot. Tudjátok, mi jön most? Deska time! They say me rolling. They hating. Head to Yokohama 99.
Nem tudom, a Cool Girl ezt a pontok mire jók, de gyűjtjük. Freestyle, waka waka phone. Ennyi? Gurulunk, gördülünk. Itt kell megjönni. Keménybe. Irány a második emelet. Irány abba a hely. Yagamishi. How was school? Kaito-san wasn't happy about you going solo, you know. He'll live. He can cry about it to Sugiura. So he does. Anyway, I couldn't help but notice Skenda Law bending your ear earlier. Anything important? Right. I haven't filled you in yet, have I? Igen, most beavatjuk őt is. So a policeman arrested for sexual battery might have actually been involved in a murder? Igen. Fascinating, if not perplexing. Yeah. And its roots could very well be Serio High School, where a student was driven to suicide 4 years ago. In fact, the motive for this murder may even be revenge. Igen, a gyilkosságnak a bosszú azok. Did you find any mention of that suicide online for me? Already done, I'm afraid. Once the chairman asked us to take his case, I looked into everything on the school I could find. If memory serves, he was a third-year student who hung himself at home. Felakasztotta magát, igen. A bullying The name áldozata. of the deceased, Toshiro Toshiro Ehara. Ehara. Igen, ezt már tudtuk. Yeah, that's him. És ott a While I kép. did find some murmurings about it online, nothing really substantial ever surfaced. He didn't leave a suicide note or a will, and Nem adott investigators se never found végrendeletet, anything se serious. öngyilkos levelet. So I was right before. Ez a kép volt ott is. Saba Sensei His aztán is. father, however, suspected there may have been a bully and promptly took Serio to court. But without enough evidence to back it up, the system more or less spit him out. Even so, the lawsuit dragged on until this year. But that level of news hardly makes a ripple online. Yeah, I doubt it would. And that's all the intel I've dug up regarding the case. What's that sound? I'm testing a system I've been tinkering with. Thought I'd fixed this bug already. A system for what? Well, it predicts the occurrence of crimes. It predicts crime? No way. Perhaps that was a bit of hyperbole, but it does come pretty close. Essentially, this system is designed to monitor and detect danger zones within a specific area. The city itself, to be exact. That still sounds pretty amazing. If you say so. I basically cobbled it together out of pre-existing tech. Yagamishi, do you remember when I used my chatter search program for you not too long ago? Oh yeah, that was a real trip. Pretty much hacked Chatter to see an entire social network at a glance. Igen. Yep. And this system I've developed is a souped-up version of that. Though there are substantial differences, the principle is still... how about you just try it out? We'll start with this little window. It displays all relevant chatter posts after filtering the fluff. And these posts are all pinpointed on this map of Ijincho? Right. It maps out where in Ijincho each specific post was made. So my AI constantly combs through Chatter's database as it updates in real time. Then Igen, most kapjuk meg majd a mellékküldések egy szállát, ahogy látom. So it actively seeks out trouble? It's wild that you can program around such a vague concept. Well, in its current iteration, the AI isn't exactly genius material yet, so it still pings some false positives. There's something else, Tsukumo. What are you going to use it for? I'd like to use it for promotional purposes. Like advertising? Yeah, since we're still relatively new in town, we don't have the kind of rep that brings in regular business. Oh, okay. And that is where my buzz researcher comes into play. Buzz researcher? Consider the glut of trends and terms strewn across social media. These buzzwords are sometimes clues to trouble beneath the surface. So, when the system picks up one of these words and we rush over to save the day, the hope is our reputation will flourish as a result. Damn, that's some pretty intense marketing you've got going. Well, we probably won't be paid for impromptu cases, so this is sort of an upfront investment. But directly intervening before a situation gets out of hand will build us the brand we want.
At least in theory. I'm not sure how it'll all pan out yet. Well, I think you've got something there, Tsukumo. Mind if I give it a shot? I thought you'd never ask. Though the system's got a long way to go by my standards. But with you as a tester, I know I'll get strong enough feedback to have this baby running in top form. So you wanted me as your guinea pig all along. Ezek a testhörcsög. You sure cracked that case quick. Anywho, let me get this app booted up on your phone. May I do the honors? Go right ahead. Most rárakja a telefonunkra And ezt a that szó. should do it. Here you are. Okay. This is just a big mess. How am I supposed to know where to go? This is indeed too much noise. In fact, this is entropy in motion. This won't do it all. To solve this, we narrow down the Az keywords. arachnidmedet In other látom. words, simplify our search? Yeah, by manually filtering keywords, we can decrease false positives, thereby locating the right spot more accurately. How do we do that? Does the AI do it for us? No, not entirely. What the AI does is pick up on any keywords it deems important. Emphasis here on the word any. Meaning it'll turn out duds every now and again. Yeah, that's still pretty busy. And therein lies the predicament. To narrow these results down any further, we must depend on instincts, experience, and even inspiration. So you're saying human intuition? Intuíció. Precisely. Even in this day and age, human intuition will trump AI every Huge time. lookout trouble. Nowhere is That just some until we personal all become trouble. cyborgs. But that's getting ahead of myself. As it stands, Yagamishi, you've got the best intuition out of all of us. Well, let's just start with a post that smells like trouble. How about this one? I can smell the trouble brewing already. Oh, interesting. And let's filter our results around that specific term. And Stuck there on you the have wall, it. Lord, and See, made there's a something. concentration of suspicious keyword usage on this street here. As to what sort of trouble is brewing, you'll have to rely on your good old-fashioned eyeballs. Shady activity isn't always the easiest to spot, so maybe think of it as a sort of Ez a treasure hunt. paukember lesz. Treasure hunt for Csak trouble. itt arachnidmennek Does hívják. sound right up my alley. Doesn't it? I can already picture you out there, helping people in need until it all pays off. What could await you at the end of Mászik the az trail? épületeken. My heart rate is already spiking. I'm just glad to have a You know helpful what? app. That reminds me. I also have a gadget here you may find useful. Can't always be glued to your phone, right? What is this? It's a high-end sound collector. It boosts the volume of Ez meg egy ilyen mid-distance hangát sounds. tapogató. Micsoda? I could use this to pick up cries for help, or even eavesdrop all over town. That's the idea. With enhanced hearing and geolocation capabilities. Úristen, mennyi you'll eszköz be a van ebben, trouble terminator. Jézusom! Just like I've always wanted. Now, I do have No some other ZMP. gadgets in the works, but I'm still fine-tuning their UI. I'll show you soon enough. Looking forward to that. Beszarok. Use gadgets. Nézzük meg ezt az arachnidot. Nagy korlát. Nagy korlát. Ups, rükverc. Hát ezt nem tudjuk elkerülni. Im! Imet háromszor is ugyanúgy kellett, hogy
Hú, de végignyarta az útbetonkövét, hát beszarsz. Hello, fiúk! Meglepődtetek? Ez volt Han, őt lenyomtuk szólóba. What a waste. Na, most kell levegyük a gadgetet. A Noise EMP-t. I can hear it. Mindjárt leesik a hülyé. Föl kell másszak érte. Tényleg, hogy én is leessek? Excuse me. Jöttél segíteni. Please. Excuse me. Diogamy. Yep. Egy detektív. Either way. Hmm? Oh. Huh? Egy sirályt nézett. Huh. Na igen, hogy jutottál be? Hmm? What the? Ott kilóg valami. This is,
I see. Jaj, ne, nem tudják elengedni ezt. Azt a bugyi professzort. Ő lesz a következő. No way. Nem akarom. Nem lehet ilyen normális haver. Tényleg, csak egy perc erejéig. Istenem. $30,000 yen és 3500 XP. Az megérte. Hát ez mi pénz volt? Én sose kaptam egy ilyen csicskáért. Ő kapta el. Ő kaptuk el az előző részben. De éreztem úgy, hogy... De akkor ezek szerint nem csak Penti professzornak lesz valószínűleg követője. No. Yep. Please. Ezek ments meg. De mennyi SP-t kapunk, te jó Isten! Most már csak adunk a HP-ra. De nekünk a támadások kellenek, úgyhogy... Igen, ezzel öltük meg a legutolsó játékban a főboss.
Jó. Most költekeztünk rendesen. Visszamegyünk a Yokohamába. Mert még belénk akarnak kötni útközben. Remélem Isaac nem aludt el. Kedvenc végjátszása. Na most mit tanultunk meg? Nice try, jerk. Nice try, jerk. Elloptad a kovász dobozt, visszaadom. Most már tudjátok, Hong Kong. Really, guys? Megint inni akartól. Értelemszerű, hogy több XP-t ad a játék sokkal. Rengeteg XP-be kerülnek a legalapabb kombók is. De miért nem lehet átugrani a taxit? Annyira flash lenne. De nem lehet ilyeneket. Hogy deszkás kilőni. Ez az arcba taposó 40 000, igen, ez egy nagyon-nagyon szép kivégzés, amikor belemész az arcába betonig. Yagamishi, how was your first outing? Not bad. I handled the problem and name-dropped you guys, so all in a day's work. Awesome. Sounds like the system's working gangbusters. By the way, if you'd like a little pro tip, you can enter keywords on your own, independent of any post. Why would I do that? Say you pick up a rumor in town, or hear someone drop a dubious phrase. Putting that into our keyword database will help refine the results algorithm, and thus the program becomes more effective. In layman's terms, the more you enter new data, the more my program can learn. Gotcha. So this thing can hone its street smarts along with me. Correct. Do make use of the system often, if you could.
Igen, chatterposztokból, és beszélgetni kell más emberekkel, és I know akkor this is a kapok. lot, but one last thing. We've also got a bulletin board for case a good number of them. So if you ever... Ja, ez meg a mellékküldetéses dolog, mint ami nekem volt a Yagami Agency-be. Nem fel is veszük az összes mellékküldit, mert az bármikor szembe jöhet, és tudjuk, hogy egy ekkora nyitott világban nem baj, hogyha felvesszük a küldiket, mert drágák a dolgok. Még Sawa Sensei-jel találkozunk a mai streamben. Forbidden Case, 100 000 yen és 5000 SP, azonnal vállaljuk. Látjátok, és van most 2 sidecase-ünk, még miatt találkozunk Sawa Sensei-jel, rá fogunk nézni az egyikre. De például látjátok, ebben a játékban most nem is a teli HP a lényeg, mert itt az elég könnyen, az előző gameben 18 000 SP kellett volna, hogy a HP-nk teljes legyen, helyette inkább a támadásainkra fókuszáltunk. Szivárványos a óriáskáé. Ez az iskolához visz olyan minket? Aha. Megkaptuk a keywordot az UFO-ra. Így lehet akkor a mellékküldiket továbbvinni. Most nem találkozni kell valakivel, hanem ezzel a programmal, amivel dolgozik a srác, azzal tudjuk csinálni. És már az UFO is bekerült a kereső szavak közé. The body model in the night. Éjszaka iskolába jönni, de szarul hangzik. Huh? Sasage, az ott az kolosszál Titan volt. Ez keci ijesztő, mi a fasz? Ez kibaszott Scooby-Doo. There it is. Alszik az osztályban?
este 9 van, baszod. In here. Mit keres itt a Colossal Titan? Hold up. You won't get away. Bazd meg! Elfelejtettem, hogy rám is tud dobni. Hozzám vágta a szívét. És tényleg a szívét dobálja. I better catch him before he donates any more organs. Ücsárultuk egy labdával. A falról leúrós hétköznapi anyámat. Hé haver, kapd csak el! Ugye elfogy a sztaminája. Milyen zene van alatta, mint ami elbaszott japán Benny Hill. Megvan. Igen, mert nagy darab. Hey. Még nagyobb gatya van rajta. Hey. Na, mi itt a lényeg, mondja de. Miért kiverem belőled a választ? Ilyen akartad logni a tesztválaszokat? Azért beöltözött tényleg, hogy azt higgyék, hogy csak. No way. Hey. Nope. Szervusz Zóna Mancs, pacsi! De azt itt a szívbajt az emberekre. Eszem, francsom. Nagyon jó volt a tegnapi streamed.
Hmm? Segítsünk rajtuk. Excuse me. It's Yagami. Yep. Yep. Jó, ti vigyen, köszönjetek, jó, nem érdekel annyira? Na, mire emlékeztek? The giant wheel lording over the tree with most branches, 3 steps from south, from the roots, 2 more steps east, and there's a treasure rest. A giant wheel az biztos, hogy az óriás kerék. I see. Hi. Na. Giant Wheel, az biztos, hogy az óriás kerék. Láttam, ügyes voltál, bocsánat, nem köszöntem be, és itt el vagyok havazva, de majd Fortnite azok most már veled egy kicsit, mert jó lesne. Nem tudom, miért egy kis Fortnite-ra vágyom. Ott a Giant Wheel. What the? Suspicious. In other words, So you're starting from in the front of this tree. Hopp! Valaki már ásott itt. De megvan. Adjuk át. És mi van, ha nem is igazat mondanak? Mi van, ha nem is time kapsz? Mi van, hogy pénz van benne? Eh? Eh? in other words, Eh? Igen, véletlenül az övéket vitte el. Kinyitjuk, hogy kiek a cucca van benne. hi. Na.
Excuse me. Oh. Nem tudta, hogy ugyanúgy él ez a csaj. Így van. Ja. Yeah. Igen, ő rajztanár, na. Az segít nekünk, ha lerajzolja. Ja. Valami kell, a kibukó, vágni kell. Bocsánat, hogy ilyen gyorsan nyomom, de... Chinatownba megyünk. Akkor itt elvileg... Kinyírtunk minden küldit, úgyhogy irány innen kifele. Egyetlen kérdésem van, merre van az arra? Melyik istenvertei út vesz innen ki innen? Ki akarok menni? Gyere! Valahol engedjenek már ki az iskolából? Megbolondulok, ha itt kell maradni estére. A fel, a le, persze, hogyne. Nem vagyunk bebaszva, és nem a Karib-tengeren hajózunk. Na, oda visz minket a küldetés. Most egy nyíltak pár mellé küldünk, és van egy csomó Chinatownban. Mondom vagyok, hogy mielőtt oda megyünk a csajjal beszélünk, gyorsan ugorjunk már egy Chinatownba. Hát ez mi? Excuse me. ありがとうございました。 Gyorsan megvolt. Ó, fiúk. Miért nem tetszett a pofám, de őszintén. Mekkora csicskalángost kapott, de őszintén.
mondhatnánk kínai GTA-nak, de voltak éppen ez a játék kicsit más, ez inkább a Yakuza játékoknak a folytatásának hívnád. De ez itt több-kevésbé inkább detektív és nyomozós játék, sem mint ez az agresszív. Yakuza játékok, ott azért van bődületesen bonyolult. Most már lehet deszkázni az új epizódban, ami kimondottan király. De lényegében amúgy igen, Mancs, nem tévedtél, hajaz azért egy kicsit a GTA-kra, csak itt nem kell össze-vissza lődözni, itt inkább a harc az az, ami befolyásolja a karakterünket. Akkor a épület. Itt még már Chinatownban. Én biztos, hogy Japánban is kell kínai negyed, mi? Oké, egy hölgyet keresünk, aki 10 évvel idősebb, mint akkor volt. Pretty big eyes with dual eyes, pretty nose, small nose with thin lips. Nem, a kor nem stimmel. Igen, nagy szem, cuki nózi, kicsi orr, itt az orra, és a kormás stimmelni fog. Excuse me. Mindenki az, hogy handsome vagyok, hát Istenem, ez van. Fölírjuk, hogy itt a level. Yep. Na, add át neki aztán moreg, hogy szereted, haladjunk. Add át neki ezt az UFO edényt, vagy nem tudom mi ezt. Seriously? Eh? 50 000 ilyen? 3500 SP. Legalább megkaptuk? いや
Hát igen, nem mindig kikerül, ha nem vállalod fel időben. Így kell, tovább kell lépni, nem megy, tovább kell lépni. Jó. És ezzel megint növekedett az applikációnk népszerűsége. Ami tök király. A Forbidden Taste. Jó, arra már nem megyünk el, még beszéljünk Sawa Sensei-jel, legyen meg a stream lényegi része, hogy mit fog nekünk elmondani az incidensről. A Chinatownba akármikor vissza tudok jönni, külön streamen kívül is csinálhatok side missziókat, ha úgy érzékelem, hogy az menni fog. De látszik, hogy muszáj, megint csak muszáj, tehát ez is Mancs például azért jó játék, mert muszáj, hogy csinálj sidequesteket, mert különben nem leszel elég OP, és ebben is biztos legalább olyan durva az enemy, mint a MOL volt. Bocsánat, kisasszony. The Plague. Igen, amit jó ki kell fullozni, jól mondod. Az előzőt is nagyjából, még úgy is, hogy ízéltük, szerintem 60-70%-ba teljesítettük, pedig elég sokat csináltunk benne. Oh-oh. Hát ez meg mi? Kik ezek a maszkosok? Miért nem mehet valami simán? Csücs! Jó, hogy felkészült vagyok. Azért rácsapott a karomra. Sawa meg ott ül bent. Sawa Sensei, isn't it? Stereo High School, Class 2-2. Yes? Mi folyik ott fönt közben? You guys don't say much, do you? After this is over, you better start talking. Time to tell me what you know! Be fogjuk vetni. Be fogjuk vetni. Darul ezt is aprítunk. Ez durvább lesz, mint a részeges karatemester. Maszkos férfiak. Nem, nem. Ez kell nekünk. És ez még kevés. Szükségünk lesz. Illness, nem el illness gyógyításra kell nekünk, ez kell. Na fiúk! No mercy! Kezdjük a kezelést. Átváltunk kígyóra. Ez meg talán gyaprítós. Várjunk csak. Lefegyverző. Na kisfiam! Special Police Button, de honnan van ezeknek rendőrségi pofozója? Ezek akkor rendőrök?
Ez rendőrségi botja. Are you okay? I hung up with the cops just now. Really? Just now? You want to keep going? Yo! Need a hand with these guys? Huh? Eski. Good job holding them back on your own. Dude! You're not the only hero here. I mean, where did you even come from? I was watching from inside, man. Okay. You shouldn't get involved. Relax, fella. Allow me to show you how it's done. Hey, hold on. Listen up. I'm just gonna warn you. I'm a better fighter than this guy. Huh? Jobban verekszik, mint én. Fuck. Yeah, you're welcome. Right. Thanks for making them slink into the night before I could even ask who they were. Huh? Later. Can I help you? I came here to meet someone. I'll just check upstairs real quick. Eltűnt. Nem ott van. Sensei. Are you okay? Did someone get here before me? I'm sorry. There's nothing I can say. I can't tell you anything you don't already know. What happened up here? Did someone come to intimidate you? Someone who might be involved? I couldn't make out who the woman was. She had sunglasses on. What did she say to you? That I need to stay away from this. The whole Mikoshiba-kun case. And then she said that you need to do the same. Me too? Yes. Még engem is távol akarnak What tartani. if I were to refuse? If you said no, then she told me I should give you this picture. Adja oda ezt a képet nekem. Huh? This is Mikoshiba. Ez Mikoshiba volt. I'm so sorry, but I'm leaving. Wait! I get it. At least let me walk you home. Just stop! I don't want anything to do with this. If you come back to the school, I'd appreciate it if you would stop talking to me. There's nothing I can do to help you anymore. Tehát ráijesztettek a csajra, hogy ugyanez vár rá, hogyha beszél. De miért olyan fontos, hogy ennek a srácnak meg kellett halnia? Ez nekem büdös. Nézzük meg ezt a fotót még. What the? Suspicious. Hey. Hmm? Suspicious. Igen, majd meg kell... Ez a kép megmarad nálunk, de lehet, hogy nem is ezen a helyen ölték meg, csak úgy fogjuk hinni. Still so many unanswered questions. Megint túl sok a megválaszolatlan kérdés. I don't know. Igen, most már nem számíthatunk a tanárnő segítségére. Igen, és ennek a Falling Man-nek még lesz folytatása. Hogy elnézem.
De akik is volt náluk olyan fegyver, ami a rendőrségnek a fegyvere, mert felvettük. És egy kígyó van a maszkjukon egyébként. That would be the white mask of the Yokohama Liumang. These guys would break your knees for the right price. So they're just a bunch of thugs for hire? Pretty much. Na, elcigizik. Well, anything else I can do for you? I've earned something of a reputation here in this town. But you've got a face I haven't seen anywhere before. Why are these goons picking a fight with you? Got any ideas? I've got a hunch, but I'm gonna keep it to myself. A tightwad, huh? Didn't I just bail your ass out? A handyman? It's Kuwana. You got trouble here, I'm the one you call. I'm not afraid to get my hands dirty. I can handle shit the cops won't deal with either. Ő egy kezes ember. Kezeskedik értünk. Not exactly a service I'm in need of at the moment. Crossing that line is tough, and I prefer to do it myself. Oh, really? And what line of work would that be? I'm a private detective in Kamurocho. What is it now? Some competition just showed up on my turf and made a scene, man. How would you feel if the situation was reversed? You wouldn't tolerate any disrespect, would you? So state your name, and then you say, sorry, Kuwana, I made a bit of a ruckus here. Exactly how high up the food chain is a handyman in this town? I'm just trying to teach you some manners. People let you teach manners around here? You can't even exchange cards right. I see you know how to block a kick. So let's move on to the next part. Uh-oh, ez boss fight szagú. Erre én készen állok? Don't let me down now. Jin Kuaiva. Vagy a kígyónál jobb a blokkolása. Csak a Tiger mindennel ellentétben átüti a blokkját. Nem jobb. A Tigernál kell maradjunk. Now that's fancy. How's this? Az igen. Hey, what else you got? Hogy mit tudok? Tudok ilyet, haver. Te tudsz ilyet? Még nagyon jól tudok az asztallal bánni. Viszont fogyunk. Bejött a Reverse Tiger. Az utolsó másodpercben sikerült levédenünk, azért ez nem volt necces. Better than I was expecting. Right back at you. Give yourself a pat on the back. Peregesd meg a váll. You want to tone it down, or you want another lesson? Time's up, both of you. The cops are almost here. What the? Sugiura-kun. You know each other? After we get out of here. Come on, let's use the back way.
Jön itt az SP, már 4000-et adott ez is, a Kubana legyőzése. Seriously? How do a couple of grown-ass men end up bickering like that? Yeah. And you can thank Sugiura-kun here that you're still standing. How do you even know this guy? Kawana-san's our senpai here in Ijincho. He's the local handyman. He's got tons of connections both above and below ground. So, definitely a higher tier of service than us. Oh. Have you been working together? No, but we did pay our respects before we opened our office. Bowed our heads, asked for his blessing, all that. Unlike someone, Sugiura-kun knows his manners. Settle down. So, talk. Who were those idiots back there? Kawana-san says they're a gang. The Yokohama Liumang. Specifically, Liumang assassins, called the White Masks. They were surprisingly inept back there, though. Nah, they just didn't know who they crossed. Hold up, assassins? Why would someone put a hit out on Yagami-san? Maybe they were just out to scare you. I mean, I doubt even the Liumang would take someone out in public. They don't like crowds. Whatever the case, can you find out who hired them? I prefer to know who wants me dead. No can do. Even they don't know their clients. They get all their gigs piped in from the dark web. Oh, és sötét Good webről. news is, you can hire them yourself, too. Want me to hit them up for you? No thanks. I'm good on the contract killing front. Man, oh man. What kind of shit did you step in? If you're gonna make a mess in this town, I want in. Some things are better left to the locals. Especially when it starts turning gray. Fine by me. What is? Having someone around who knows the ins and outs of Ijincho, man. Besides, don't you owe him for saving your ass from the White Masks? He didn't save my ass. Pull the stick out, buddy. I can tell he's cool. Yo, wanna grab a drink? On me. Now here's a kindred spirit. You're on, but I'm getting round two. See? I knew you weren't half bad. Wait, you don't mean now, do you? Coming with, Talk? Nah, not tonight. I'm heading back to the agency. Got a few things to sort out. Your loss. As they say, always take what comes, never chase what leaves. My thoughts exactly. Except maybe a little more fancy. It's like we're already old friends. Igen, egyedül vagyunk vissza, ezek elmennek kiszogatni, menjenek. Hé, ez volt az öreg a keverészet, hiszesz ez? Hey! Yeah. Hmm? Huh? Hey. Jó, jó, jó. Gotcha. Kaptunk tőle. Kazamia. Na még ezt el kell verjük a stream vége előtt. Kevés volt a HP-nk. Még menteni akartam. Tehát, ígyük meg a Warriors Onslaught-ot. Atyaé!
Ha ezt megiszom, milyen Superman leszek, bazza? Mi volt ez a körrel bevitt kombó? Yep. Yep. Huh? I see. Yep. De csak azért nem hallgattuk végig az öreg monológiát, mert valószínűleg úgyis beadja a küldetésbe. Látjátok, ugyanígy főz mindenféle szerekből. Kicsit boszorkánykonyhás az öreg. De van neki Erzsie. És most megtanuljuk megint a receptekből. És illetve Warrior Onslaught-hoz kell Secret Root 6, Pork Bento 5, Wood, Rainbow, ez ilyen nagyon durva cucc, de ezt megtartjuk. Ezt nem használjuk el. Mert ez sok anyag kell, ahogy láttam. Jó, oké, ezt már ismerjük, hogy az öreg mikre képes, meg milyen csodaszereket tudunk vele tanulni. Na de, és mi tartom, hogy a Warrior Onslaught, de most meg fogunk állni. Ma már 4 óránk a játékban, az igen. Folytatni fogjuk a játékot a héten. Valószínűleg tartom, hogy holnap vagy csütörtökön, még ezt nem döntöttem el. De köszönöm szépen nektek, hogy itt voltatok ma este is velem. Végignéztétek, hogy szétpofozunk jó pár embert. Ezek is itt a Buzz Richards. Wow. És most el tudunk keresni az UFO-ra. És itt van egyetlen. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt voltatok, és találkozunk a következő streamben. Addig is sziasztok!